Sziasztok! Üdvözöllek titeket az Utazás a világ körül City Skylines 2 nyári sorozat új epizódjában. Ma a német stílusú városépítésbe vágunk bele, bemutatom az első lépéseket, a személyes élményemet Németországgal kapcsolatosan, valamint végigvezetlek titeket az építkezésen, és természetesen nem maradhat el a csomag értékelése sem. A játékban valós térképeket használok, most éppen a németországi Konstanz térképét. Ez a város egy több mint 84 000 lakosú település, amely Németország délnyugati, Svájccal határos csücskében fekszik, Baden-Württemberg tartományban, és ez egy egyetemi város a Bodentó partján. Itt fogom kialakítani a saját német városomat, amelyet Kreuzbergnek keresztelek el. Minden készen áll tehát, tartsatok velem, lássuk, hogyan is épül fel az én német stílusú városom. Aki most kapcsolódna be ebbe a sorozatba, annak elmondom, hogy ez a sorozat egy nyári különkiadás, minden hétfőn egy-egy új ország stílusát dolgozzuk fel, egy-egy új stílusban fogok építkezni a City Skylines 2 Region Packs csomagokkal. A játékot easy fokozaton játszom, hiszen most nem a túlélés, hanem az esztétikus, illetve tematikus városépítés áll a középpontban. Azért is jó ez a sorozat, mert bármikor be tudsz kapcsolódni, hiszen az egyes epizódok csak úgy alkotnak egybefüggő sorozatot, hogy mindenhol Region Packs-es csomagot használok, illetve mindenhol tematikus városépítés történik. Valós térképeket használok, ahogyan már mondtam, így a domborzat, a folyók, illetve a partok is előre adottak, valamint van, amikor alapvető úthálózatot is kapok. Most például nem, szóval egy kicsivel többet kell építkeznem, úgyhogy miután a főutakat meghúztam a City Skylines 2 új funkciójával, pillanatok alatt tudok rácszerkezetű úthálózatot kialakítani, és hát erre szükség is lesz, hiszen a német épületek leginkább így tudnak majd érvényesülni ilyen rácszerkezetben, illetve ilyen négyzet, valamint téglalap alakú parcellákban. Ahogyan az előző részben, a francia részben most is nézzük, hogy kik azok a németek, vagyis a személyes tapasztalataimat Németországról, illetve a benne élő emberekről, valamint a német gondolkodásról. Semmi előítélet, csupán a saját élményeimet mondom el nektek. Sokszor jártam már Németországban, legutóbb 2023-ban közel egy hónapot töltöttem el több német nagyvárosban, és jártam így többek között Stuttgartot, Frankfurtot, Hamburgot, és persze Berlint is megnéztem. Ha az országokat nézzük, akkor itt nem érződik annyira a főváros központúság, mint Párizs esetében. Berlin valóban a legnagyobb város, amelyen itt-ott mai napig látszik az egykori kettéosztottság is, már csak ezért is érdemes oda elmenni, de emellett Hamburg és München is legalább ekkora jelentőséggel bírnak az országon belül, sőt lényegében külön világot képviselnek, és egy kicsit mindegyik város lakói versenyeznek a másikkal, hogy vajon hol jobb élni, legalábbis Hamburgban egyértelműen ezt tapasztaltam, hogy azt mondták, hogy hát bizony ez a legjobb német város az összes többi közül, még jobb, mint Berlin. Ha 3 jelzőt kéne a németekkel, illetve a német gondolkodással kapcsolatosan használni, akkor ez a precizitás, az egyszerűség, célszerűség, illetve a fokozott műszaki érdeklődés lenne. A precizitás az már összefonódott a németek nevével, hiszen több nagy német cég, mint például a Siemens, a Bosch, a BMW, a Mercedes-Benz, valamint a Volkswagen is világhírű, ennek köszönhetően, nem is beszélve például a Knorr-Bremse fékrendszerekről. Maguk a németek is nagyon pontosak, és el is várják a pontosságot. Ez igaz lehet a közlekedésre is, bár az utóbbi időkben a vasút, különösen a vidéki vasút már kezd egyre pontatlanabbá válni. Emiatt viszont panaszkodnak is eléggé rendesen.
Ha az egyszerűséget nézzük, akkor ez akár inkább puritánság is lehet, ami olyan apró dolgokon érhető tetten, mint például a jeges kávé. Ha ugyanis Németországban jársz, akkor többségében elfelejtheted az itthon megszokott habos, babos, fagyis kávét. A németeknél ugyanis ez általában csak a jéggel lehűtött kávét jelenti, ami így meglehetősen vizes állagú lesz. Vannak továbbá még ilyen apróságok, például a másfél órán keresztül menő S-Bahnon egyáltalán nincsen WC, úgyhogy ezzel mindenképpen érdemes számolni, mondjuk egy nagyobb városbéli iszogatás során, hogyha te utána vidékre akarsz menni, vagy hogy vasárnap egyáltalán nincsenek nyitva az élelmiszerboltok. Ennek oka, hogy Németország hagyományosan keresztény vallású ország, és vallási okokból gondolták azt már évszázadokkal ezelőtt, hogy szabad vasárnap legyen. Pontosan ezért általában úgy időzítettem, hogy egyik városból a másikba ezen a napon utaztam, és akkor nem volt ezzel probléma. A fokozott műszaki érdeklődés pedig a profi közlekedés szervezésben is megmutatkozik. Az országban közel 90 városban van villamos, és további 20-22 városban pedig a hibrid módon működő Stadtbahn rendszer, nem is beszélve a Wuppertali függővasútról, amely a maga nemében egyedülálló Európában. A német emberek hasonlóan a franciákhoz igen büszke embereknek tűntek számomra, ugyanakkor jellemzően kevésbé romantikusaknak és jóval céltudatosabbaknak is, legalábbis ugye azokról a németekről beszélünk, akik úgymond őshonos németek, mint ahogyan Franciaországban, így Németországban is ma már nagyon sok bevándorló van. Ezzel kapcsolatosan azt láttam, hogy talán csak Berlinben érződik az a fajta, mondjuk így, hogy hátrányára megváltozott környezet, amiről a média állandóan beszél. Ugye itt volt összehasonlítási alapon, Franciaországnál nem, de Németországban már gyerekkoromban voltam, Berlinben érződik ez a fajta változás, de ott is csak bizonyos negyedekben, többségében pedig jók voltak a tapasztalataim. Nézzük akkor, mi az, amit a német épületcsomagról tudni kell. A German Region Pack 2024. november 11-én jelent meg, mint ahogyan a többi Region Packs-es tartalom. Ez is ingyen letölthető, és ami az egyik legjobb hír, hogy a legkisebb a packek közül 1,1 GB összesen a mérete, mégis elég sok minden használható épületet tartalmaz. Készítői a City Skylines 1-ben és 2-ben a különböző közösségi modderek, Armesto, Titan és Findbold. Ezek közül mind a három nagyon szép épületeket tervezett az eddigiekben is, de Findbold nevét emelném ki, aki a City Skylines 1 Skyscrapers kiegészítőjével, ami az egyik leghasználhatóbb City Skylines 1-es Content Creator Pack, írta be magát a legnagyobb modderek közé. Miket tartalmaz ez a csomag? Nos, itt a választék már csak a csomag méretéből adódóan is jóval kisebb, mint a francia, vagy pláne majd látni fogjuk a brit típusú épületcsomag esetében, viszont ennek ellenére eléggé jól használhatóak azok az épületek, azok a zónázott, illetve középületek, amelyet ez a csomag magába foglal. Tartalmaz különböző szolgáltató épületeket, itt általában a kötelezőt fogják hozni, tehát iskolát, rendőrséget, illetve tűzoltó állomás. Nekem kicsi hiányérzetem volt, hogy például postát nem tartalmazott, pedig a Deutsche Post igen híres intézménynek számít Németországban. Viszont kellemes meglepetés volt, amit majd a későbbiekben meg is fogok építeni ebben a részben, hogy egy egyedileg megépíthető történelmi vasútállomás is a csomag részét képezte. További signature buildingként pedig egy 20. század elejé masszív német bevásárlóközpont érhető el. Ezt itt most nem fogom megépíteni, de a korábbiakban egy Eurográd tartalom alkalmával már ezt láthattátok.
A link itt lesz, jobb fent, ahogyan szokott. Hogyha a zónákat nézzük, akkor itt eléggé egyszerű a választék, csak lakóépületek vannak, amelyek közül közepes sűrűségű lakóépületek, vagyis medium rezidentálok, illetve vegyes lakóövezet, vagyis mixed rezidentálok, amelyek a német csomag kínálatában szerepelnek. Ezek az épületek mind wall-to-wall buildingek, hasonlóan a francia épületekhez, éppen ezért négyzet vagy téglalap alapú zónákat érdemes kijelölni, hogy ezek a tömbök rendezettek maradjanak. Hasonlóan a francia típusú városhoz itt is a Kammersál, amivel lehet párosítani, leginkább a kelet-európai az, ami jól nézhet ki. Az európai még esetleg szóba jöhet, de az amerikait szerintem mindenképpen kerüljük el. Itt már elkezdtem az építkezést, egyelőre még csak a sorházak azok, amelyek rendelkezésre állnak, ezek közül most az európai stílusúakat építem meg, és itt látható az a téglalap alapú építkezés, amelyet majd a későbbiekben városszerte érvényesíteni fogok, mert igazából így tudnak csak jól kinézni a német épületek. Viszont ezt a téglalap alapú építkezést érdemes lehet kipróbálni a sorházak esetében is, mert jól tud kinézni az, hogy ezek teljesen ki tudják tölteni gyakorlatilag a zónát, a közbenső részen ki lehet alakítani egy ilyen belső teret, belső kertet. Úgy láttam, hogyha ennyire pici a hely, akkor érdemesebb inkább valamelyik épületnek az alapját kihúzni, mint hogy te azzal szenvedsz, hogy oda megpróbálsz besikeríteni mondjuk egy önálló zöld felületet. Ez persze attól is függ, hogy valaki mennyi térlátással, illetve kézügyességgel rendelkezik. Hogyha te ügyes vagy, akkor lehet, hogy ez simán menni fog. Nekem nem igazán sikerült oda arra kicsi helyre behúzni a zöld felületet. Természetesen gondoltam a gyárak építésére is, abszolút próbáltam ebben a városban elszeparálni a gyárakat és a rezidentálokat egymástól, de igazából a szél irány miatt ez így is jött ki, és így is volt jó, így persze ez azt jelenti, hogy viszonylag korábban kell gondolni majd a közlekedés megszervezésére. Ez a Konstanz városa, ez helyenként eléggé hegyes, dombos, úgyhogy a különböző utakat úgy alakítottam ki, hogy lehetőleg kövessék a domborzati elemeket. Ez, aki korábban látta a Flora sorozatot, már látta, hogy hogyan tud működni, valamint igyekeztem az úgynevezett speciális ipart is minél előbb fölturbózni. Hozzátéve, hogy easy fokozaton az a tapasztalatom, hogy valóban nagyon kényelmes az anyagi része a játéknak, egészen egyszerűen azért, mert lehetséges, hogy neked nagy veszteségeid lesznek, akár 10-15 ezres veszteség is, de a különböző szintlépésekkel annyi pénzt fogsz kapni, ami bőven ellensúlyozni tudja az óránkénti veszteségeket, és így nagyobb lélegzetvételhez jutsz a játékban. Easy fokozaton ugyanúgy arra kell számítani, hogy nagyjából a 6.-8. szinten lesz majd profitod a városból, de addig is sokkal könnyebb eljutni, mint medium fokozaton, és nem mellesleg sokkal több development pointot is kapsz az egyes szintlépésekkel. Pontosan ezért bátran építettem újrafeldolgozó központot is, amely sokkal többe kerül, mint a szeméttelep, valamint a fenntartási költsége is magasabb, de ilyen büdzsénél ez beleférhet, viszont extra tapasztalati pontokat is nyertem ezzel, így rögtön a 3. szinten találtam magamat. Itt lehet látni a háttérben, hogyan épülnek be
ezek a német típusú házak, hogyha így parcellásan építed meg őket, szerintem így tudnak a legjobban kinézni. Ugye a probléma az, hogy az egyik felük a német épületeknek, különösen, hogyha te a nagyméretű német épületeket zónázott ki, itt a 6x3-as, 6x4-esre gondolok, tehát a probléma az, hogy az egyik felük az tűzfal, éppen ezért ezek csak így tudnak jól kinézni, hogyha ilyen parcellásan rakod le őket. Így viszont eléggé mutatósak szerintem. Azt is el kell még mondanom a német épületekkel kapcsolatosan, hogy hasonlóan a francia csomaghoz itt sincsen low density residential, tehát az első szinten vagy az európai alapházakat érdemes használni, vagy itt már a kelet-európai házak, kelet-európai kertes házak is jók lehetnek. A francia épületekkel ezt nem annyira párosítanám, lévén, hogy Franciaország és a kelet-európai csomag alapját adó Lengyelország kicsit távol van egymástól, Németország viszont gyakorlatilag már szomszédos vele, és hát a kelet-német térség pedig tudjuk, hogy hosszú ideig a Szovjetunió része volt, tehát ebből következően azt gondolom, hogy a Central European kertes házak, azok simán elmehetnek ebbe a városba is. Itt most ezt nem annyira próbáltam ki, de szerintem jól tudnak egymással harmonizálni, és könnyen elképzelhető, hogy most miután a nyár folyamán 8 új várost is építek különböző stílusban, hogyha látok még fantáziát abban, hogy valamelyiket folytassam, van, amit még majd szeretnék megmutatni, vagy ti láttok benne fantáziát, hogy na ezt a várost éppen folytassam, ezeket nyugodtan megírhatjátok kommentben, akkor egy-egy újabb hétfő alkalmával, majd a nyári szünetet követően, hogyha ez a 8 rész lement, abszolút nyitott vagyok rá, hogy folytatása is legyen ezeknek a városoknak. Maga a német csomag, tehát nem tekinthető túl bőségesnek, ennek ellenére eléggé jól használható, a különböző középületek, mint a rendőrség, az iskolák, illetve a tűzoltóság pedig bármely más városban is meg fogják állni a helyüket, még akkor is, hogyha a német középületeknél kifejezetten jellemző, hogy úgynevezett saroképületeket terveztek a készítők, ezeknek megfelelően meg kell ágyazni, meg kell alkotni a környezetét, kicsit el kell szeparálni a többitől, szerintem is úgy jól tud kinézni. Alapvetően, hogyha nem rágyszerkezetű úthálózattal dolgozunk, akkor is érdemes lehet úgy kialakítani a különböző utakat, hogy minél kevesebb köz maradjon közöttük, tehát minél jobban ki tudja tölteni az adott zónát az épület. Ez majd nem így lesz mondjuk az angol, brit stílusú város esetében, mert ott a különböző lakóházak például önállóan is megállják a helyüket, és azt már előre elmondhatom egyfajta betekintésként, sneak peekként, hogy a következő héten a brit stílusú városban egy kifejezetten hegyes, dombos terepen fogok építkezni, de még a végére majd villamost is sikerül bevezetni erre a hegyes, dombos terepre. Úgyhogy, ha szeretnétek azt is látni, akkor iratkozzatok föl a csatornára, hiszen itt most minden héten valamilyen tematikus várost fogtok majd látni. Minden héten új városba kezdünk a nyár folyamán. Elérhetővé váltak már az irodák is, szintén azt gondolom, hogy érdemes őket elszeparálni másfajta épületektől. Sajnos az a probléma, hogy még a Region Packs-ekkel együtt is eléggé kevés az irodaépületekből való választék, különösen ami a kis sűrűségű irodákat jelenti.
a low density office-okból gyakorlatilag 2 közül tudunk választani, ez pedig vagy az alap low density office, itt ugye még nincsen külön alap amerikai és külön alap európai sem, hanem kvázi csak a nemzetközi stílus, illetve a dél-kelet-amerikai stílusú, ez a texasi, floridai stílusú, tehát az egy német városban nem igazán illik, rombolná abszolút a környezetet. Lerakjuk az iskolát is. Ez az iskola szerintem nagyon szépen néz ki, tükrözi a német precizitást, egyszerűséget, ugyanakkor egy hatalmas park is jár az általános iskolával, és természetesen különböző parkokkal is feldobjuk a környezetet. A City Skylines 2-ben szerencsére most már elég jó parkok vannak, ez mindenképpen egy pluszpont a készítőknek, hogy a CS1 10 éves évfordulója kapcsán ilyen szép parkokat is kaptunk, mint például ez a kör alakú parkcafé, és ez is eléggé jól beépíthető a városba. Közben így a 4. szinten már kezd eléggé német formát ölteni a város, esetleg a francia épületekkel is lehetne ezt párosítani, ezeket a német épületeket, de ezzel igazából óvatos lennék. A német épületek ugyanis jellemzően nagyobbak, mint a franciák, valamint színesebbek is, kevésbé a fehér szín az, ami domináns a német épületek esetében. Szerintem nagyon jól néznek ki ezek az épületek, és annak ellenére, hogy csak 2 fajta épület típus van ebben a csomagban, igazi belváros lehet vele kialakítani, most viszont ugorjunk át ide az ipari negyedbe. A nagy távolságok miatt viszonylag korán, már a 4. szinten eljött az ideje annak, hogy bevezessük a tömegközlekedést a városba. Itt én most a buszt választottam, amely a Városmagtól egészen az ipari negyedig fog közlekedni. Központi buszállomásként pedig a Modern Architecture fizetős Content Creator Pack-kel elérhető, modern kinézetű buszállomást építettem meg. Az úthálózatról annyit még szeretnék elmondani, hogy a klasszikus német városokban gyakori az úgynevezett gyűrűs sugaras rendszer, vagyis először egy körgyűrűt, Ringstraße építünk, és akkor innét indulnak ki a sugárutak, a belső sétáló utcák, kerékpársávok akkor, hogyha már lenne kerékpár a játékban, ez azóta is egy komoly probléma, és szerintem erőteljesen rontja a játék megítélését, hogy nem sikerült közel 2 év után se a kerékpárokat betenni a játékba, valamint a parkos terek, különböző parkos terek tehetik élhetővé az egyes városnegyedeket. Egy új elemként szeretném behozni ebbe a sorozatba, hogy akkor beszélek az átlagos német városokról, vagyis hogy általában a német városok a valóságban hogyan néznek ki. Nos, mivel Németországban rengetegen laknak, ezért a német városok népessége általában 20 000 és 100 000 fő között mozog, egy 30 és 70 000 fő közötti város már közepes méretű városnak számít, viszont 80 olyan város van, ami a 100 000-es lélekszámot is meghaladja, és 15 olyan város, amely pedig félmilliónál is több lakossal büszkélkedhet. Legnépesebb városai Németországnak Berlin, Hamburg, illetve München. Berlin 3,6 millió lakosnak ad otthont, de hogyha a berlini agglomerációt számoljuk, akkor 4,7 millió fős lakosságával Németország második legnagyobb agglomerációjának számít. Az első legnagyobb agglomeráció pedig a Ruhrvidéken található, ahol Düsseldorf, Dortmund és még sok más iparváros is összetömörült.
A német városok népsűrűsége viszonylag magas, 800 és 1500 fő per négyzetkilométer körül alakul, de a belvárosi tömbök gyakran még ennél is sűrűbben lakottak lehetnek. Alapvetően iparvárosokról van szó, nagyon sok iparvárosa van Németországnak, a kis- és középvállalkozások, például gépipar, vagy éppen a kézműipar egy átlagos német városban a gazdaság gerincét adják. A tömegközlekedés az legendásan jó a német városokban, a városokon belül kiterjedt buszhálózat van, sok helyen villamos, Straßenbahn vagy éppen Stadtbahn található, valamint integrált tarifarendszerrel is rendelkeznek a német városok. Ennek előnyeit én is élveztem, 2023-ban 50 eurót fizettem összesen egy hónapra, és mindent, de tényleg mindent használhattam, ezért cserébe Németországban, legyen szó akár a berlini metróról, vagy akár a frankfurti villamosról, mindenfajta közlekedési eszközre fölülhettem, illetve ez még akár belföldön belül bizonyos vonatjáratokra is érvényes lehet, úgyhogy ennek a Deutsche Bahn ticketnek a mintájára jött létre egyébként a magyar országbérlet is, illetve a vármegye bérletrendszer is. A német városoknak jellegzetessége a Stadtbahn. A Stadtbahn az lényegében egy hibrid járműnek számít, hogyha akarom villamos, ha akarom föld alatti, illetve hogyha akarom akár gyors villamosként, esetleg vasútként is funkcionálhat. Stuttgartban található tulajdonképpen a Stadtbahnnak az ős hazája, ott alakították ki elsőre a Stadtbahn rendszert, mára Stuttgartban minden villamosvonalat fel is váltotta a Stadtbahn rendszer. Ezt a rendszert egyébként jó lenne akár a 4-es metró vonatkozásában is eltanulnunk a németektől, de valahogyan itthon még mindig eléggé mereven ragaszkodnak ahhoz, hogy a villamos az villamos, a metró pedig metró. Így néz ki akkor a mi német városunk egyelőre. Panelházakat nem tartalmaz a német csomag, de hogyha majd lesznek panelházak, ez ugye csak egy rövid ízelítő a német város építéséből, szóval hogyha majd lesznek panelházak, akkor szerintem a kelet-európai tömböket érdemes majd megépíteni, ezek, amik a legjobban fognak majd harmonizálni a német stílusú várossal, illetve itt elkezdtem építeni, bár ezt inkább a különböző tapasztalati pontokért tettem meg, a Leisure Venues-nek egy-két épületét. A Leisure Venues épületeiről azért azt tudni kell, hogy ezek inkább az amerikai stílust képviselik, de így, hogy csak egy-egy épület van, illetve el vannak szeparálva ezektől az egyre csinosabban kinéző német tömböktől, szerintem elmennek, megállják a helyüket. Most oda még besikerítettem némi irodát is, ez nem biztos, hogy jó ötlet volt, de hát majd a későbbiekben ezt úgyis át lehet építeni, újra lehet gondolni. Tényleg jó lenne, hogyha mondjuk ez a stílus akár az iroda formájában is meg tudna jelenni, mint ahogyan a City Skylines egyben az európai stílus, ami, hogyha most visszaemlékszünk, nagyon hasonló volt ezekhez a német épületekhez, csak kevésbé nézett ki jól grafikailag, de ott is az irodák, illetve a kammersálok is ezt a vonalat képviselték, és egységesek voltak.
Az átlagos német városban egyébként a történelmi belváros és a modern negyedek egymástól elkülönülnek. A történelmi városban az úgynevezett Fachwerk, vagyis félfa házakat lehet találni, valamint különböző polgári épületeket a középkortól a 19. századig. Itt éppen a 19. században veszi föl a fonalat a német épületcsomag, hogy utána a 20. századig, körülbelül az 1930-as évekig bezárólag mutassa be a német építészet remekeit. A modern negyedekben pedig egyedi konténer, illetve panelházak találhatóak, irodatornyok, illetve jellemző, hogy a bevásárlóközpontok is a külvárosban autóval jól megközelíthető helyen vannak. Nézzük akkor a csomagnak az értékelését. Az első a változatosság, vagyis hogy mennyiféle épület található a csomagba. Itt szívem szerint gyengét adnék, de nagy jó indulattal azt mondom, hogy egy gyenge közepesre végzett a német csomag, mert bár kevesebb épület van benne valóban, de azok jól használhatóak. A következő az integrálhatóság, ami azt jelenti, hogyan lehet összepárosítani más típusú épületekkel, illetve hogyan lehet ezt integrálni más városokba. Itt a francia csomaghoz hasonlóan közepes fokozatot tudok adni. A következő tulajdonság az a jártasság igénye, vagyis hogy mennyire kell jártasnak lenned a várostervezésben, hogyha az adott épületcsomaggal építkezel. Itt, hogyha alacsony pontszámot adok, akkor az azt jelenti, hogy nagyon szükséges hozzá a jártasság. Én itt azt mondom, hogy a tűzfalak miatt, az egyedi formák miatt itt inkább az alacsony pontszámot adnám, ebben is hasonló a francia csomaghoz. Az esztétikumot tekintve egyértelműen egy nagyon szépen kidolgozott csomagról van szó. Látható, hogy a készítők nagyon jól tudtak együttműködni az épületek kialakítása után. A City Skylines videóban Feinbold elmondja, hogy Ernesto elsősorban a medium rezidentálokon, míg Titan elsősorban a mixed rezidentálokon, ő maga pedig elsősorban a középületeken és a signature buildingeken dolgozott, de nagyon érezhető az épületek közötti összhang, és egészen egyszerűen kellemes látványt nyújtanak ezek az épületek. Nem is beszélve erről az egyedileg megépíthető központi német pályaudvarról, amely szerintem a csomagnak az egyik legerősebb eleme. Nézzük a következő szempontot, ez pedig az idő és térbeli sokféleség. Ez azt fogja jelenteni, hogy időben mekkora intervallumot fog át a csomag. Nos, itt nagyjából egy 100 évről beszélhetünk. Kezdünk a kora 19. századdal és az 1930-as évekkel végezzük be a brutalista német bevásárlóközponttal. Ha pedig a térbeli sokféleséget nézzük, akkor itt csak Kelet-Németországra koncentráltak a készítők, azon belül is Berlin történelmi negyedeire, valamint a Dresda városában található épületekre. Ennek megfelelően így itt is közepes osztályzatot tudok adni az idő és térbeli sokféleségre, viszont ez inkább egy erős közepes, hiszen több városból ismerít a csomag, illetve a 100 év az viszonylag nagy időintervallumnak számít, amit átfog. Például, hogyha akarunk igazán nagy időintervallumot, majd a kínai csomagnál ott látni fogunk, ahol tényleg gyakorlatilag az ókortól, középkortól napjainkig átfogó csomagot kaphatunk a kezünkbe. Végül pedig nézzük az egyediséget. Habár nem túlságosan sok épületet tartalmaz a csomag, már csak méretéből adódóan is,
Itt elsősorban a középületekre, illetve a signature buildingekre gondolok, ezek azonban nagyon szépek, jól használhatóak, a központi német pályaudvar pedig kifejezetten megdobogtatta a szívemet, úgyhogy itt jó értékelést fogok adni. Amennyiben, tehát egy 5-ös skálán néznénk, akkor a 6 szempont figyelembevételével 5-ből 3,8-at ért el nálam a német csomag. Összességében elmondhatjuk, hogy ez a pack ideális, hogyha struktúrált, precíz város szeretnénk építeni. Igaz, hogy valamelyest kompromisszumot kell kötnünk a low density épületek, valamint az irodák hiánya miatt, viszont ahogy megjelennek a nagyméretű irodák, majd a 10. szinten, vagy mint ahogyan már az előző alkalommal mondtam, lehet az is, hogy unlock all módban építkezünk, akkor a kezdetektől fogva minden elérhető, szóval amint megjelennek a nagyméretű irodák, akkor már jól ki lehet alakítani a külső iroda negyedeket is. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ez volt a német típusú városnak egy gyors bemutatása. Ha tetszett ez a tartalom, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással, valamint a videó megosztásával ezt jelezzétek. A jövő héten egy hegyes dombos terepen folytatjuk, akkor brit típusú várost fogunk építeni, de addig is figyeljétek az Andrews City Life-ot további izgalmas tartalmakért, amelyek a hét közepén várhatóak majd. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!